Liszt kerékpártúra, a zenei zseni nyomába szegődtek Harkán. Határhelyzet, Sopronnál is folytatódik az ellenőrzés. És világsiker, Brazíliában is elismerték a soproni diák munkáját. Köszöntöm nézőinket, a Pulzus TV hétfői hír összefoglalóját látják. Közel 800-an kerekeztek együtt a vasárnapi Liszt Ferenc nemzetközi kerékpártúrán. A különleges programot 13. alkalommal rendezte meg a 3 határmenti település Harka, Sopronnyék és Doborján önkormányzata. A túrát idén a Nemzeti Fejlesztési Minisztérium is támogatta. Induljon a 13. kerékpártúra! Fúvós zenére indult útnak a Liszt kerékpártúra Harkán. A több száz indulóra 25 kilométeres út várt. Egy megállás lesz nekem Márkba a templom téren, egy rövid pihenővel, aztán tovább ridingba a Liszt szülőházhoz, ott lesz a Liszt szobornál egy koszorúzás, utána egy velocipéd bemutató, és jövünk vissza ide gulyást tenni, kerékpáros bemutatót nézni és tombolát sorsolni. A kerékpárosok útja Burgáland-Dimbes-Dombos vidékén vezetett, nem véletlenül. Liszt Ferenc maga is megtette ezt a távot 1881-ben. Az akkor 70 éves zeneművészünk ide érkezett Hintóval Doborjánba, mivel egy emléktáblát avattak az idősödő művész születésnek 70. évfordulójára, és őt is meghívták ide. Sopronból 16 Hintóval Harkán keresztül érkezett Doborjánba, így Harkán megálltak egy fél órára, ahol egy kis koncert adott a helyi énekkar, és tulajdonképpen mi ezt az eseményt kihasználva, tehát mondhatnám azt, hogy 1881-es Liszt Ferenc megtett útján jövünk a kerékpár túrán is. Idén is sok volt a visszatérő vendég. Én minden egyes alkalommal részt vettem a kerékpártúrán, és nagyon jól érzem magamat. Elbeszélgetünk ismerősökkel, és közben meg a sport is azért megy, meg egy kis túra azért kell az embernek. Egy kis kikapcsolódás a munkák mellett mindig jó, hogyha így összejön az ember. Az idei túra a kerékpárral 7 határon át rendezvénysorozat része volt. A Nemzeti Fejlesztési Minisztérium határon átnyúló kerékpártúrákat támogat. Becsei Zsolt helyettes államtitkár maga is végigtekerte az utat. Ennek az a célja, hogy egyrészt jelezzük azt, hogy a szomszédos területekkel egyek vagyunk, nem csak a közös múltunk, közös kultúránk révén, hanem a jövőnk és a regionalitás révén is. Másrészt pedig fölhívjuk a figyelmet arra, hogy a kerékpározásban milyen lehetőségek vannak, mind a környezetvédelmi szempontjait, mind pedig főleg az egészségügyi sport szempontjait ki tudjuk mutatni. A megfáradt kerekezőket zenével és frissítővel várták a doborjániak. Liszt Ferenc szülőfalujában ma is fontos esemény a túra. Liszt Ferenc volt az első igazi európér, aki a kontinenst Lisszabontól Szentpétervárig, Isztambultól Oszlóig beutazta. Ő volt az egyik első igazi európai utazó, aki egy közös, szabad Európa érdekében emelt szót. Pont a mostani nehéz időkben fontos az, hogy ezt az eszmét megvalósítsuk, és az osztrák-magyar barátságot ismét megerősítsük. Ezt az üzenetet hordozza Liszt öröksége számunkra. A Liszt Ferenc kerékpártúrát idén 13. alkalommal rendezték meg. Mára az osztrák-magyar együttműködés jó példájává vált. Ez az embléma, amit a Liszt kerékpártúrának az emblémája megfelelően tudja azt azonosítani, hogy egy magyar kerék, egy osztrák kerék, és a közös kapocs az az ember, akit a történelmi múltban is közös kapocs volt ezen a területen, ezt megfelelően szolgálja, és azt tudjuk mondani, a jószomszédi viszonynak egyik alapja, amit a 3 település, a Doborján, a Sopronnyék, illetve a Harka település között. Természetesen, hogy Sopronnak ennek hatása van, hiszen Liszt, Sopron elválaszthatatlan egymástól, és ez a kerékpártúra immár nemzetközi Európai Uniós projektnek is megfelelő szintű támogatást tud nyújtani, mint a mögöttünk álló koncertterem is bizonyítja. A túra résztvevői idén is megkoszorúzták Liszt Ferenc szobrát, a hazatérőket pedig gulyás várt a Harkán.